Szóval... mindig cserélem a két nevet, tehát van egy Katalin és van egy Ági. Szóval vannak köztünk Katalinok, akiknek nem régen volt a névnapjuk, igaz? Nagyon sok boldog névnapot kívánunk a Katalinoknak, édesanyám is Katalin, Fóvérban jelesett. De igazából van köztünk egy Katalin, akinek a születésnapját ünnepeljük. A király Ági küldi neki a születésnapi köszöntést, fogadja sok szeretettel. Én jól érzem magam. Erőljetek! Nagyon nehéz. Earth high and high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze written on by, you know how I feel. It's a new dawn, cutting from. It's a new day, it's a new life for me, for you, and I am feeling good. I'm feeling you, you're in the bubble. Fish in the sea. You know how I feel. River running free. You know how I feel. Blossom on the tree. You know how I feel. It's a new day, cutting up. It's a new day. It's a new life for me. And I am feeling good. Don't you know? Butterflies having fun. You know how I feel. Sleep will be spring days down. That's what it means. And it's all about meeting you world and it's all about us for me. Szeretnénk kívánni Katikának, egy személyes ajándékot szeretnék átadni nekem. Eljövök hozzá, jöhet még a zenés a tag. Simás étteremben két személyes vacsorának van egy engedményetek. Ez az Ágival, oké? Tapsolni most kell. Gyere, gyere, gyere! Jöhet még zene! Gyere! Boldog születésnapot!